Sziasztok! Üdvözlök mindenkit újra a Factorio sorozatunkban. Legelső lépésünk a szokásos, kilövünk egy rakétát, benne van szépen a műholdunk, és kapni fogunk érte ugye tudományos fejlesztési csomagot, és valamilyen kutatást el fogunk majd indítani, mert még mindig van egy csomó, amit meg kell csinálnunk. Ez most már lassan egy ilyen szokássá válik, mindig kilövünk egy-egy rakétát. Szépen mindjárt becsukódik így van annak a rakétasílónak az ajtaja, tökéletes, nagyon jó, és elkezdhetjük ugye feltölteni az újabb dolgokkal. Viszont ezt mi szépen innen csaklizzuk, és megyünk is, akkor bepakoljuk a kutatás-fejlesztés részlegbe, és még nem tudom pontosan melyiket, de majd mindjárt valamelyik kutatást elkezdjük kifejleszteni. Ide 500-at szépen körbepakolja, meg oda is egy 500-as, nagyon jó. És akkor nézzük meg, hogy mire van nekünk a leginkább szükségünk. Én úgy emlékszem, ugye, hogy itt a múltkor volt arról szó, a drónokat már fejlesztettük, tehát azok kicsit gyorsabban dolgoznak, de legyen ez, hogy a bányászati termelékenységet még följebb csapjuk, az mindent fejleszteni fog, úgyhogy nagyon jól fog nekünk jönni, és akkor el is kezdhetjük, és lesz még következő is, az már egy 1000-es lesz, és nem is baj egyébként, mert ugye most jelenleg itt ezek mind állnak, mert tele vannak ezek a ládikák ilyen közel 10 000 kutatási csomaggal, úgyhogy hadd menjen az a fejlesztés. Szépen itt ugye gyártjuk a dolgokat, és szembesülnöm kellett azzal, hogy ugye jelenleg ez a gyár látja el az új gyárnak a felépítését, hogy itt egy-két helyen már elkezdtek kiürülni a bányász részlegek, úgyhogy a későbbiekben ebből probléma lehet, hogyha ez a gyárrészleg leáll, tehát jó lenne minél hamarabb ugye beindítani az új gyárat, hogy elkezdjen termelni. De a mai videóban végre nekiállunk a szénnek és az acélnak, úgyhogy most már az is elérhető lesz majd. A vas még egyelőre, a nyers vas az kelleni fog mindenféle kőgyártáshoz, az még egyelőre nem lesz sajnos elérhető, mert még azt nem teljes egészében sikerült kiépíteni. Viszont megint elég sokat sikerült hozzárakni időközben a gyárhoz, mind területileg, mind egyéb építkezés szempontjából. És úgy gondolom, hogy lassan-lassan minden alapanyag adott lesz ahhoz, hogy valamilyen gyártósort is be tudjunk majd indítani. Egy pillantást, ha vetünk a térképre, akkor az előzőekhez képest itt egy picit tovább nőtt a védelmi rendszerünk, a fal, és valószínűleg innen fogom majd az olajat összeszedni, mert itt két egymás mellett lévő terület van, ami elég sokat ad, úgyhogy az olaj valószínűleg onnan fog érkezni. És a másik oldalán is elkezdtem kiépíteni a gyártórészlegnek a alapzatát, de a lényeg az az, hogy most itt fogunk ezzel a szénnel foglalkozni, és ezzel a vassal, amiből acél lesz. A vonatok azok már készen állnak, meg az állomások is, úgyhogy én amondó vagyok, hogy kössük be a hálózatba a bányagépeket. Alsó hangon itt ugye 2 darab részről van szó, van egy 354 milliós vasérclelőhely és egy 255 milliós, tehát a kettő együtt az gyakorlatilag 600 millió, 599 egészen pontosan, de a lényeg az, hogy ugye ezen a részen van 280, és a másik részen pedig van 274, tehát gyakorlatilag olyan 560 körüli bányászati kapacitással rendelkezünk az acélgyártáshoz. Ez készen van, és majd lesz a következő fejlesztés is. Jó, a lényeg az az, hogy áramot kell adnunk ezeknek a bányagépeknek, és az elsőt azt szerintem minden megtehetjük, mert itt közben már a vasúthálózat elmegy odáig. Most az a kérdés, hogy nem, ez nem lesz elég. Hát mondjuk itt a gridrácsot ugye, hogyha figyelembe vesszük, akkor mondjuk rakjunk egyet oda. El is indultak, és itt is nagyjából úgy van kibalanszolva, egyébként még ezek nincsenek felturbózva, múltkor ugye a vasércek itt fel lettek turbózva, azok a bányagépek. Itt is úgy van kibalanszolva, hogy el van osztva nagyjából 8 futószalagra, ami ott szépen megy fölfele, de közben itt a másik oldalt is be kell indítanunk, mert különben
Aha, csak ez így nem fogja. Tehát akkor innen adjuk át a valahogy, ahogy átér. Mondjuk így. Itt a felső rész, ez is ki van balanszolva, itt is 8 darab futószalagon fog érkezni a vasérc, és egy pillanatot várunk, amíg ez itt szépen fel fog torlódni, tehát összességében a bemenetünk az ugye 16 futószalag lesz, és nagyon remélem, hogy semmi olyasmit, hibát nem vétettem, ami komoly problémát okozna nekünk, mert akkor itt nem úgy fognak menni a dolgok, ahogy mi szeretnénk. Közben árammal el kellene látnunk ezt a részleget is, úgyhogy mindjárt behúzzuk a vezetékeket. Ezt innen az állomás felől fogjuk szerintem megtenni. És egyébként itt is látszódik, hogy gyakorlatilag ugye 320 öntöde van ezen a hálózaton, és 320 a másikon. Először vasat fogunk belőle csinálni, és utána pedig, na itt már is látok egy olyan bekötési hibát, ami nekünk gondot okozhat, mert itt nincsen megcsinálva ez a rész. Úgyhogy gyorsan ezt már pótolom is. Jó. És akkor innen ugye el kell hoznunk nekünk az áramot. Mondjuk oda egyet, ide egyet, meg mit tudom én ide középre, és akkor nagyon jók vagyunk. Nem tudom, hogy jó. Tehát ezek már kapnak áramot, ezek fel vannak turbózva, és itt már a hálózatban ugye akkor rengeteg, már 1900 bányagép van, 960 elektromos kemence, és itt is még át kell kötnünk ezt a hálózatot. Így körülbelül, jó, ez is megkapja. És akkor itt is már kap áramot az összes gépezet. És ha minden jól megy, akkor ugye most már rajta van a hálózaton nekünk 1200 darab elektromos kemence, ezek is mind föl vannak turbozva, és itt most már én szerintem igen, itt telítődött annyira a szalag, hogy ráengedhetjük ezt a vasmennyiséget, ahogy itt is fullosan van minden. Ráengedhetjük ezt a vasmennyiséget a öntödékre, kemencékre, és hadd menjen. Elindul a gyártás. Ezt közben kikapcsoljuk, mert a grid most nem kell. Rendben. Ugye folyamatosan feltöltődnek a szalagok, és nagyon remélem, hogy tudnak eleget termelni ahhoz, hogy ne legyen probléma abból, hogy megakadnak ezek a gyártósorok. Ugye az alsó részen itt a vasnál volt egy pici fennakadás, mert nem termeltek annyit a bányagépek, hogy tökéletesen működjön a rendszer, de én szerintem ez itt fog, úgyhogy látszik, hogy egyelőre gyönyörűen jönnek a vasércek, és ugye mindenhol már a vaslemezek elérték a szalagnak azt a részét, itt még egy picit várunk, a szalagnak azt a részét, hogy tovább menve acél legyen belőle, úgyhogy én amondó vagyok, hogy kössük is be a rendszerbe, hadd menjenek azok a vaslemezek, és legyen belőlük acél. Ha jól emlékszem, akkor valahol olyan, nem is tudom, 20 000 volt az a vaslemezgyártás előzőleg, ahol ugye pörgött az előző gyáregység, tehát valami 20 000-et gyártott körülbelül percenként. Meglátjuk itt, hogy majd az acéllal mi lesz a helyzet. Értelemszerűen ez egy sokkal nagyobb volumenű dolog, és hát rengeteg acélra lesz szükségünk. Úgyhogy, de mindenhol szépen megy Itt egyébként igen, a szűkítések és a bővítések azok olyanok, hogy nem... Tehát nagyon nehéz ezt pontosan kiszámolni, hogy mi merre hány méter. A lényeg az, hogy folyamatos legyen a gyártás, és menjenek a helyükre a dolgok, és folyamatosan gyártódjon minden. Tehát a gyártás az ne legyen sehol sem problémás. Rakunk ide egy pár lámpát, hogy azért lássunk, és igazándiból, hogyha ezt így kimásoljuk, akkor utána már csak ennyi a dolgunk. Jó, tehát itt ugye az acél az szépen elkezd feltorlódni, és hát ha minden igaz, ha bekötjük a rendszerbe, akkor ezek a vasúti kocsik
elkezdenek majd feltöltődni, és már neki is állunk. Gyönyörűen elkezdi ugye leosztani, mindenhova egyforma mennyiség jut, és elméletileg tökéletes a rendszerünk. Ugye itt is a feltöltésnél, betöltésnél is ugye ugyanannyinak kell lennie. Jó, hát megmondom őszintén, hogy egyelőre szerintem ezt itt hagyhatjuk, és akkor ezzel most nem is foglalkozunk, mert majd el kell indítani a vasúti kocsikat, de akkor majd, hogyha tele lesznek. Tehát egyelőre én még úgy érzem, hogy még az egy ideig el fog tartani, viszont a szenet azt mindenképpen el tudjuk indítani. Tehát azzal nem lesz probléma. És hát igazándiból most ez is olyan kb. 20 000-et, tehát 20 000-et gyárt körülbelül, és az áramhálózat azért most már egy kicsivel többet vesz föl, ugye folyamatosan mennek a bányagépek, legalábbis ezek, és az öntödék is, a kemencék. És ugye itt van nekünk a szén, amire ugyancsak szükség van sok mindenhez, ezt egy dupla vasúti kocsi fogja majd elvinni, és ezt is be kellene kötni a hálózatba. Itt gyakorlatilag 314 bányagép van, ez nem annyira brutális, én szerintem, viszont itt a grid alapján vigyük le a áramot. Ahogy nézem, az meg is kapta. Jó, tehát akkor ez is be van kötve most már a rendszerbe, és elkezdheti ugye termelni a szenet, és ha minden igaz, akkor hát ez rá is van kötve, tehát akkor itt nincsen semmilyen várakozási idő, itt egyből, ja nem, itt el van választva, jó, oké. Tehát most még már 2200 elektromos bányagép megy ugye, tehát szépen azért most már közel 400 megawattot használunk, és még nem megy minden maxon, viszont ez egészen gyorsan telítődött, tehát itt szerintem a szénbányászattal nem lesz probléma, úgyhogy be is köthetjük a rendszerbe, és akkor már mehet is be a vasúti kocsikba. Igen, itt is megy az elosztás, és már tölti befele, nagyon jó, köszönjük szépen. Itt a következő. És ha minden igaz, akkor ezek már be vannak programozva, hogy hova kell menniük és mit kell csinálniuk, csak el kell őket majd indítani. És ugye láthatjuk, hogy milyen fantasztikusan gyorsan telítődnek ezek a vasúti kocsik. Ugye itt nem kell semmit a szenen feldolgozni, csak be kell pakolni, aztán hadd menjen. Megnézzük, ez itt biztos, hogy pillanatokon belül tele lesz. Megnézzük közben, itt igen, már látszik, itt a felső részen egy picit lassabban jön, de hát ott kevesebb is a bányagép, tehát nehéz tökéletesen pont ugye elosztani, hogy egyforma mennyiség jöjjön. Ezek hogy állnak itt az acéllal? Hát ez egy picit nehezebb és lassabb művelet, mert ugye rengeteget... Na, itt például van egy hiba, és itt már is nem úgy... Igen. Na, tehát itt az a részleg az nem igazán úgy ment, ahogy kellett volna. Itt az egyik kocsiban, igen, az utolsóban nem jutott semmi még. Sajnos az kimaradt a szórásból, de most pótoljuk, és akkor bepakolják a helyére. Jó. De gyakorlatilag itt közel ugye 320 kemence dolgozik azon, hogy folyamatos legyen az ellátás, és folyamatosan készül az acél, sebességmodulokkal felturbózva, tehát ennél gyorsabban nem igazán. Vagyis hát lehetne, mert ugye lehetne ezeket a sugárzókat készíteni, és akkor azzal más típusút csinálni, de megmondom őszintén, hogy nekem ez a gyár az, ami nagyon bejön, és én ilyet szeretnék készíteni, vagy építeni. Úgyhogy menjünk is át a fogadó részre, ahol ugye majd a vasúti kocsik megérkeznek, és messziről fogjuk őket elindítani. Meglátjuk, hogy a vasúti hálózat is hogy fogja tolerálni ezt a szállítási rendszert, mert ugye most már egy jó pár szerelvény áll a bázison, és ugye nem tudnak kipakolni, mert a szallag egyelőre tele van, és még nem indultak be azok a gyártóegységek, ugye, amik felhasználnák ezt a
temérdek mennyiségű alapanyagot, de ha itt minden beindul, akkor valószínűleg még kevés is lesz majd ez a mennyiség. Na, először legyen meg a szén. Ugye itt vagyunk most a szénnek a kitöltési részlegén, és amondó vagyok, hogy ezt a kocsit elindíthatjuk. Ugye ő a 2-es töltőállomáson fog majd tölteni, és itt pedig kitölteni, úgyhogy őt elküldjük. És ő is az egyesen, ő meg az egyesen fog, és az egyesen fog kitölteni, és őt is elküldjük. Oké. És ezt egyébként itt ugye nyomon is tudjuk követni, tehát szépen látszódik, egyébként ezekkel lehet, hogy gond lesz. Tehát lehet, hogy itt majd egy külön hálózatot be kell kötnem, hogy ki tudják egymást kerülni, de ezt majd még meglátjuk. A lényeg az az, hogy az egyes, ő az egyes, ő tele van már, őt elindítjuk, mert a egyesen fog ki pakolni, és közben ugye a 2-est kijelöljük, ő megtöltődött a 2-esen, és a 2-esen fog kitölteni. Na, tehát itt meglátjuk ugye, hogy mennek ezek a vasúti szerelvények. Itt ugye tudnak ők fordulni, beállt a 2-es, megy az 1-es, és ott ugye ő nézegeti, hogy merre kell menni, és egyébként látszik is ott a útvonal, hogy ő mit szeretne, de mondjuk ő ide bejön, és nem tudom, hogy ott én szerintem nem fog elférni. Na ez itt a gáz, igen. És akkor sajnos az acél sem fog ide elérni. Igen. Tehát itt ők föl lesznek torlódva, úgyhogy ide mindenképpen építeni kell majd egy ugyancsak elvezetőt, és annak ellenére ugye, hogy 4 vasúti sínpár van itt lefektetve, ennek ellenére nem működőképes ilyen szempontból a rendszer, mert itt föl vannak torlódva, és egyszerűen nem tud ide úgy besorolni, ahogy kéne. Tehát, hogyha ezeket is el fogom indítani, például ugye az 1-est, ami itt van, ugye a 1-esen telítöltődik, és akkor ugye az 1-esen pedig kitöltődik majd. Tehát, hogyha még nincs is tele egyébként, ő a 2-est, őt is el tudjuk indítani, majd ő sincs tele. Őt is el tudjuk indítani, de még ő sincs tele, így is van. És akkor ugye még itt van a többi is a acélnál. Ezeket innen elküldhetjük egyébként, legalább itt lesz hely. Igen, ők el tudnak indulni. Ő is el tud indulni, és ő is el tud indulni. Egyébként lehet, hogy felelnyi vasúti kocsi elég lesz, tehát erről ugye már volt szó, hogy ez még nem igazán egy olyan rendszer, ami teljes egészében működőképes, tehát lehet, hogy már le kell ezeket a kocsikat felezni, mert túl sok ez, ami itt feltorlódik. De én szerintem, hogyha itt ez a rész meg lesz csinálva, és itt be tudnak még úgy csatlakozni, hogy innen mondjuk jönnek és arra mennek, akkor én szerintem ezzel egyáltalán nem lesz probléma. Most mindjárt itt kiderül, hogy ők például hova tudnak besorolni, mert az is egy fontos dolog lesz. Itt egyébként egy nagyon nagy elosztó ilyen részt csináltam, tehát itt mindenfele tudnak menni, és mindenfele tudnak kavarogni, kanyarodni, úgyhogy azzal itt biztos, hogy nem lesz gond, és van is hely, hogy megálljanak, meg rengeteg lámpa, úgyhogy igen, ő meg oda fölmegy. Jó, hát igazándiból még mindig az lesz a probléma, ugye, hogy az ott hiába lesz tele, ide fognak besorolni, és valamiért ugye ezeket a sínpárokat nem igazán akarják használni, csak azt a fajtát, és akkor tehát itt ezt meg kell majd mindenképpen csinálni, tehát azt a következő részre fel kell újítani, és hogyha ez ide beérkezett, akkor még itt fönt van egy, ebből a vasérc lelőhelyből fogok majd vasat lehozni, és majd az is ezen a hálózaton fog jönni, de azt még egyelőre már itt van a kitöltőállomása, de még az későbbiekben lesz majd kiépítve, mert ugye még innen én a vasat a jelenlegi gyárba is viszem, úgyhogy és itt keresztezi például a réznek is a útvonalát. Megmondom őszintén, lehet, hogy tényleg érdemes lesz lefelezni ezeket a kocsikat, mert egy-egy kocsi is bőven elég lesz arra, hogy megoldja a szállítást, és hát ha minden jól megy, akkor remélhetőleg a következő részben már ide megpróbálhatunk például lepakolni majd
akár egy ugye egy ilyen elektromos áramkör, egy ilyen zöld processzor gyárat. Tehát itt azért úgy van megcsinálva minden, hogy ugye ahhoz gyakorlatilag nekünk szükségünk lesz a zöldhöz, ha jól emlékszem, akkor csak vaslemezre és rézre. Tehát a vaslemez az már úton van, tehát rajta van a szalagon, azt valahonnan innen le fogjuk majd szedni, igen. Tehát itt erről a vasat le tudjuk csatlakoztatni, és a rész pedig valahol itt a túloldalon lesz, ugye itt is van, így van, tehát azt is le fogjuk tudni szedni, és akkor abból már írtatlan mennyiségben tudunk előállítani majd zöld áramköröket, ami hát azért valljuk be egészen jó lesz, mert azzal már el tudunk indulni majd, és hát ugye utána pedig a többi gyáregység is majd szépen neki állhat dolgozni. Egyébként erre már eredetileg is gondoltam, hogy ide is kellene ugye ez a elkerülő, mert hiába van ennyi. De érdekes egyébként, hogy egyszerűen nem akarják azt a másik simpárt használni, pedig igazándiból elférnének rajta. De aztán lehet, hogy valami útban van nekik. És még mindig nem telítődtek azok a kocsik acéllal, pedig folyamatos a gyártás, és egyébként meg tudjuk nézni, mert ugye percenként gyártunk 3700 acélt, azért az nem annyira kevés. És a szűk keresztmetszetet mindjárt látni fogjuk, mert tehát itt ezek a kocsik hát lassan tele lesznek egyébként, már nem sok kell hozzá. Egyébként én úgy látom, hogy a vaslemez az bőven megvan, tehát valószínűleg tartom, hogy tehát vaslemez az túl gyorsan is készül, az alapanyag az megvan, lehet, hogy elég lenne egy sor, ami vaslemez készít, és a végig, tehát el kéne ezt, tehát ugye ha 4 részre szedjük, akkor ez a 3/4 innen balra gyárthatna az acélt, és ez az első rész gyártaná a vaslemezt. Ugye vannak erre különböző szorzók, hogy érdemes, mint érdemes, de az már annyira tudományos, hogy tehát itt látszik, hogy sokkal-sokkal lassabban készíti, ugye. Tehát amíg elkészít egy vaslemezt itt, tehát amíg ez elkészít egy acéllemezt, addig ott elkészít kb. 5 vagy 6 hét vaslemezt, tehát be lehetne szorozni, hogy mondjuk ennyihez, akkor legalább 4-5-ször annyi acélgyár kéne. Mert a vaslemez az egész szépen fogy, úgyhogy. De mondjuk az acél is gyártódik. És nincsen sehol olyan rész, ahol esetleg kimaradna, vagy nem menne, tehát nem torlódott fel, vagy nem jut el a vasúti kocsikba, úgyhogy azzal nincsen semmi probléma. Jó, hát igazándiból ők úgysem fognak tudni ide besorolni, mert ugye most már annyi van itt, hogy teljesen elfoglalták a síneket, viszont ez egy jó tanulópénz arra, hogy erre az oldalra is mindenképpen majd kell rakni itt elkerülőt, tehát hogy tudjanak két részen bemenni és 2 részen elmenni. Úgyhogy és még ennek ellenére is valószínűleg le kell felezni majd a vasúti kocsiknak a számát, mert ez így sajnos sok lesz. Oké. Hát fejlesztésekkel pedig, hát például majd még ezen is tudunk még alakítani. Ez nem lehetne rossz, ugye sokkal gyorsabban tudnánk kézben craftolni, bár megmondom őszintén lassan már mindent gyakorlatilag gépekkel a lézertoronynak. Na, dobunk még egy ilyen fejlesztés, az pikpak meg lesz. Kész is van, nagyon jó. Van még tovább? Tüzelési sebesség. Ez pedig a tüzelési sebzés, energiafegyverek. Most egyébként a lézer az 20 plusz 32-t sebez, nézzünk neki egy sebzést. Ugye 20 plusz 32. Elég gyorsan megöli az ellenfeleket, úgyhogy 20 plusz 46. Hát az nagyon gyorsan szétkap mindent, úgyhogy. És van még tovább, tehát lehet még tovább fejleszteni. Bár itt azért már 1400 űrkutatási csomag kell hozzá. Hát azért az már necces, az már nem kevés, úgyhogy azt most egyelőre úgy hagyjuk. Na, még egyik kocsi sem áll, úgyhogy tele legyen. Ez az acélgyár, na ez egyébként lassan, igen, az a része. Igen, az a része mindjárt tele van. Ez az acélgyártás egyébként egy
kicsit lassabban meg, mint gondoltam. De összességében akkor megvannak a feladatok a következő részre, ugye ide be kell kötni egy új részt, tehát egy új vasúti sírrendszert, hogy normálisan tudjanak menni a vonatok, és remélhetőleg akkor már fognak tudni járni, de akkor is úgyis az lesz az első igazi próba, amikor ugye elkezdjük felhasználni ezt az irdatlan mennyiségű anyagot, amit így gyártunk, mert jelenleg most csak feltorlódik a szallagokon, és ugye nem kerül további felhasználásra. Na, az például már tele van. Az még nincs, az sincsen, és még oda is bőven kell túl sok, úgyhogy rengeteg kell még oda, hogy megteljen. De most már ez is legalább beindult, működnek a bányagépek, és mind szén és mind acél már a rendelkezésünkre áll. Természetesen abban az esetben, hogyha ki tudnak rakodni, mert jelenleg például a szén az ott várakozik, és egyelőre még nem kerül föl a futószalagrendszerre, ugye, de hát ez legközelebb változni fog, mert remélhetőleg akkor már el fognak majd tudni menni a vasúti kocsik egymás mellett. Viszont a mai videó az eddig tartott, nem vagyok 100%-ig elégedett, mert ez a feltorlódás ez egy kicsit most itt keresztbe tett a számításaimnak, de a legközelebbi alkalomra ezeket megpróbálom mind kijavítani, és ha minden igaz, akkor talán már lesz gyártó rész is, ahol ugye elkezdhetjük felhasználni ezeket az alapanyagokat, amiket gyűjtögetünk szépen, úgyhogy van meló dögivel. Viszont a mai rész az eddig tartott, köszönöm szépen, hogy velem tartottatok. Ha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot, ne felejtsétek el feliratkozni a csatornára. Én Karesz voltam, legközelebb találkozunk, addig is szevasztok!